Richter egy véres kezű fehér tenor, fekete merc és pince horror, Diannával dideregve, tesi óráról felmentve egy lázad cica dorombolja. Szívecském, a lóvé hol van? A cégbe, multi lettél, miért ne egy filter lett a párod? Barátok közt őt zaválod, trollibuszon csőre töltve, alkoholtól felpörögve, tapados a világ fele, fapadoson mente leszel. Könyvelőként sokat látva, félretéve egy kis tőkét, aranyalkony kicsit másképp. Vagy a bulvár celebrity, végletekig média párti, rossz prédában élen járva, életének hírnév árnya.